Csekszárd legősi termőterületén vagyunk jelen pillanatban, és mivel mi fontosnak tartjuk azt, hogy a hagyományokat megmutassuk a fogyasztóknak, illetve a borkultúrával ismerkedőknek, ezért úgy döntöttünk, hogy itt a legősi területen építjük fel ezt a kis demo borkóstoló tanyát, és ennek kapcsán találkozunk itt. Fivérek borbirtok immáron 5 éve létezik, 2019-ben alapított kis családi pincészetből indult egy kis hobbi borászatként. Az eltelt 4,5-5 év alatt területeink számon elérte a 20 hektárt, ebből 15 hektár aktívan termő, 5 hektár újra telepítés alatt van. A klímaváltozás, illetve az idei nyár bebizonyította azt, hogy nekünk erre reagálni kell és foglalkozni ezzel a kérdéssel. És hogyha szőlőtermesztésben, illetve borkészítésben szeretnénk továbbra is tevékenykedni, muszáj ennek a kihívásnak eleget tenni, illetve felvenni a kesztyűt vele szembe, és az 5 hektáron kimondottan fehér szőlőfajtákat, ebből is ellenálló klónokat keresünk világszerte, illetve országszerte. Céljaink között szerepel az, hogy a termőterületnek ezt az arcát is megmutassuk. Nagyon kevesen tudnak arról, hogy az ősi szekszárdi bortermesztésnek döntő többségében fehér borszőlők voltak a fajtái, és mi ezeket kutatjuk, ezeket keressük, és szeretnénk záros határidőn belül palacba is látni ezeket a tételeket. Amellett, hogy a régi gyökerekhez visszanyúlva a szekszárdi borkészítésnek a történetét, módját, történelmét, illetve praktikáit, trükkjeit, azokat a szőlőfajtákat, amik itt ősnemesek, illetve a nagy közönség ismeri, amellett szeretnénk ezt egy új köntösbe felöltöztetve, egy kicsit frissebb technológiával elkészítve megmutatni a nagy érdeműnek. Nem újítani szeretnénk, nem úttörők szeretnénk lenni, hanem a régi történelmi borvidékünknek egy teljesen új arcát felfrissítve megmutatni mindenki számára. Kezdhetjük a tölgyfa kádas erjesztéstől egészen a legmodernebb technológiával felvértezett erjesztő tartályokig. Egy vadonatúj üzemcsarnokban dolgozunk, ahol megújuló energiával, illetve hőszivattyúval ellátott klíma, illetve berendezésrendszerrel dolgozunk. Emellett akár a technológiákat, akár a szőlőfajtákat tekintve szeretnénk egy új megközelítéssel a szekszárdi borkészítésbe berobbanni, hiszen még csak nagyon fiatalak vagyunk, lényegében még előttünk áll nagyon sok-sok idő, és ameddig egy séf egy pár év alatt fel tud építeni egy nagyon jó konyhát, addig ez nálunk egy hosszú időtartam, egy nagyon-nagyon hosszú munka és egy kőkemény csapatmunka részünkről. A mi csapatunk úgy dolgozik, mint egy zenekar. Mindenkinek megvan a saját kis posztja, és abban a profi, amit csinál. Viszont egy zenekar nem létezik karmester nélkül, karmesterünk mi Hoffer Laci főborászunk. Ő vezényletével évről évre eldöntjük, hogy milyen technológiákat, milyen borfajtákat készítünk. Ezt ugye az időjárásnak, a termésmennyiségnek alapján tudjuk behatárolni, hogy mit szeretnénk ebből megmutatni a fogyasztóknak. A hitvallásunk lényegében annyi, hogy a siker és a jó borok titka a kőkemény munka és egy kis szerencse, és emellett valljuk azt, hogy igenis van Szekszárdnak egy olyan arca, amit nagyon sokan még nem ismernek, és ezt szeretnénk megmutatni, bár még csak fiatalok vagyunk itt a területen, de annál nagyobb szeretettel próbáljuk az egész ország minden szegletébe eljutatni azokat a palacborokat, ami mi olvasatunkban megfelelhet a jelenlegi trendeknek. Mi hiszünk a Schillerben. A Schiller, az nagyon sokan nem tudják, hogy az egy technológia, egy eljárásmód, hívhatjuk könnyű vörösnek is, a rozé, illetve a vörös közti állapotot jelenti. Többféle Schillert készítettünk az elmúlt évek folyamán, nagyon nagy közönség sikerre tett szert, és idei évben egy gyöngyöző Schillerrel is kijöttünk a piacra,
egy félédes formába, és ezzel szerettük volna a desszert kategóriát is meghódítani. Nagyon-nagyon ritka az, amikor szexelő desszert bort tudnak ajánlani, de mi szerettünk volna ennek is megfelelni. Jelen pillanatban 7 féle palackozott fehérborunk van, ebből egy küvél többi fajta bor. Meg kell említsek egy szürke barátot, királylánykát, chardonnayt, ami nagyon közkedvelt lett a fogyasztók szemébe. Ezen fölül az elkövetkezendő évek során nagyon sok olyan mediterrán, illetve régi nemes magyar fajtát szeretnénk telepíteni, ami egyelőre maradjon az én titkom.